Robinson Crusoe története. Első fejezet. Az én nevem Robinson Crusoe. 1632-ben születtem Angliában, York városában. Apám német volt, anyám angol. Apám azt akarta, hogy tanuljak és ügyvéd legyek, de én valami mást szerettem volna csinálni. Utazni akartam. Látni akartam a tengert. Tengerész akartam lenni. Apám azt mondta, maradjak otthon. Ha tanulok és dolgozom, boldog leszek. A szegény ember szenved, a gazdag fél, de aki egyszerűen él, az él a legjobban. Egyszer az anyámnak elmondtam, hogy el akarok menni. Azt mondtam neki, hogy csak egy hajóutat teszek meg. Ha rossz lesz, hazajövök. Anyám nagyon mérges lett. Azt mondta, az apám nem fogja megengedni. Végül 1 év múlva mégis elmentem. Nem szóltam a szüleimnek. Hull városában találkoztam egy barátommal. Azt mondta, menjek vele Londonba hajóval. 1651. szeptember 1-én hajóra szálltam. Hamarosan jött egy vihar. Nagyon féltem. Még sosem voltam tengeren. Eszembe jutott, mit mondott az apám. Megfogadtam, hogy ha túlélem, hazamegyek. Soha többé nem szállok hajóra. Másnap szép lett az idő. 6 nap múlva Yarmouth közelébe értünk. A szél újra erős lett, és egy sokkal nagyobb vihar jött. A viharban zátonyra futottunk. Léket kapott a hajónk, és elsüllyedt. Egy másik hajó megmentett minket. Szerencsénk volt. Partra szálltunk, és gyalog elmentünk Yarmouth városába. Segítettek nekünk, pénzt is kaptunk. Most haza kellett volna mennem, de nem mentem. Makacs voltam. A barátom azt mondta, ne menjek többet tengerre. Ez a hajóút egy figyelmeztetés volt számomra. De én nem hallgattam rá. Elindultam Londonba.